Sziasztok! Üdvözlök mindenkit itt a Napfényes Vegánséf YouTube csatornán. Ma egy különleges receptet osztok meg veletek. A napfényes étteremben készülő köles túró gombóc lesz a mai menünk. Tehát ahogy 15 éve készítjük az étteremben, ezt a verziót fogom most nektek megmutatni egy az egyben. Gyertek, tartsatok velünk most is! Amint látjátok, néhány összetevőre van csak szükségünk. Van egy gombócmasszánk, és pirítunk hozzá utána zsemlemorzsát egy kis margarinon, pici napraforgóolajon, de hogy miből is áll a gombócunk? Annyi a különlegessége, hogy nem készre fogjuk főzni a kigombócozott masszánkat, hanem először megfőzzük az összetevőket, és utána fogjuk kigombócozni, és az már a kész túrógombóc imitációnk lesz. Na most a fő összetevőnk a köles. Amint látjátok, itt egy szűrőben tartom már ezt a megmosott kölest, ezt beáztattam néhány órára, kezdjen el bedagadni a belseje is, egyenletesebb lesz a főzésünk, és jól átmostam 3-4-szer, hogy ez a szürke, szappanos víz tűnjön el alóla. Lecsöpögtettem, és indulhat a főzés. Két lábost láttok, külön fogom megfőzni az összetevőket. Először is föltettem adott mennyiségű vizet, amit majd a recept alatt találtok, forni, azaz melegedni, és beleöntöm a szűrőből a kölest. Nem kell megkeverni, ahogy fölfor, önmagát fogja keverni. Teszünk rá egy kis hangerőt, és már mehet is. Mindenképpen megsózom. Tehát egy jó teáskanálnyi sót teszek rá, hadd legyen bőven íze, és rögtön letakarom. A másik kis lábosomba forralóba szintén föltettem adott mennyiségű vizet, ezt megvárom még felfor, és bele fogom önteni a kukorica darát. Jó sárga a kukoricadara, mint látjátok, és ez a kettő lesz majd összekeverve, ha megfőttek. Lassan forr a kislábosban a víz, nem kell megvárni, még zubogjon. Ezen a ponton ezt is megsózom, szintén egy teáskanálnyi sót teszek bele. Még azt megemlítem, hogy mindkét mennyiség azonos volt, tehát 25 deka volt a kukoricadara is, és a köles is egyformán. A víz mennyisége az változik, és már hallom is, hogy mindjárt forr, úgyhogy egy habverővel szépen nekileselkedek, és mehet bele egybe az összes kukoricadara. Ez most elkezd szép lassan húzni, de itt vagyok, kevergetem, mert a sűrűsödés alatt ez könnyen le tud ragadni, le tud égni, úgyhogy fontos, hogy egyenletesen húzzon be. Hogyha elkezd forni a kölesünk, megnézzük azt is, nagyon jó fordogál, hát ha kényszeresen érezzük, hogy bele kell kevernünk, akkor ezzel a habverővel ugyanúgy megtehetjük. Ez néhány perc, forrás, és utána le fogjuk takarni. Ezt a receptet egyébként 2008 óta készítjük, még amikor a Rózsa utcában kezdtük a napfényes étteremben, és azóta töretlenül nagy siker az étteremben. Van gluténmentes változata is, ez annyiban más, hogy kókuszreszelékbe forgatjuk, nem pedig zsemlemorzsába. Tudom, hogy már létezik gluténmentes zsemlemorzsa is, de így adunk neki egy megkülönböztethetőséget, hogy az egyik úgymond fehér színű, a másik pedig egy morzsás verzió. Na már látjátok is, hogy kezd sűrűsödni, mindjárt elkezd bugyogni, és mindegy gejzér tud fröcskölni, el is kezdődött a fröcskölés, úgyhogy leveszem egész kicsire, hogy csak nagyon pici takarékon menjen. Itt már annyira sűrű, hogy már csak egyszerűen kidurran, és nem fog már úgymond kilövelni semmilyen láva. Természetesen még nem főtt meg, hiába sűrű, még nyers a szemcsének a belseje, úgyhogy ez még így nem fogyasztható. Ezen a ponton viszont, hogy így besűrűsödött, rátesszük a fedőt, és egyszerűen lekapcsolom a tűzhelyet. Így hagyom, legalább negyed óráig nem nyúlunk hozzá, vagy addig, amíg meg nem fő a kölesünk, ami hamarosan jó lesz, de még azért elég sok víz van rajta. Amíg itt szépen bedagadnak az alkotóelemek, elkészítjük a morzsát, azaz megpirítom. Ehhez ugye említettem az elején, hogy egy evőkanál margarint fogok használni, és sima, szaktalanított, tehát nem aromás
napraforgó olajat. Fontos, hogy se ne legyen hidegen sajtolt, se ne olívaolajat használjunk, mert az nagyon elvinné egy ilyen ízesített, fűszeres irányba, úgyhogy csak a natúr ízek kellenek most. Elolvadt a margarin, rászórom a zsemlemorzsát, úgy elkeverjük, és közepes hőfokon szépen aranybarnára pirítjuk, vagy aranysárgára. Közben nézzük meg a kölest, hogy áll. Innen az üvegfedőn keresztül látom, hogy eltűnt a víz, úgyhogy megmutatom nektek is, hogy így kell kinézni a kölesnek. Egyetlen egyszer kevertem meg, amikor még bőven volt rajta víz. Most már nem szabad megkeverni, hadd dagadjon be, nyugodtan, nem fog leégni. Lekapcsolom a tűzhelyet, lehúzom, és állni hagyom, így félreteszem. Úgy néz ki, jó lesz a zsemlemorzsa. Nézzétek, milyen szép aranysárga, még benne hagyom a serpenyőbe, ami forró, még alulról még egy nagyon picit fog pirulni, de már eltelt legalább negyed óra, hogy lehúztam a tűzről a két alapanyagot. Most össze fogom őket keverni, de előtte beízesítem. Először is reszelek bele egy kis bio citromhéját. Ez a lelke a kis gombócunknak, a friss, finom citromhéj, úgyhogy már benne is van, lélekkel teli a desszertünk, mehet bele egy kis bourbon vanília, jól látszik, milyen sok fekete szemcse került bele az ételünkbe, és ugye ezeknek a citromoknak a levére is szükségünk lesz, hiszen ettől olyan finom, hogy kap egy kis savanykás beütést, ugye a köles is, és a kukoricadara is önmagában egy picit édeskés, mindkettőnek elég magas úgymond a cukortartalma, ezáltal nem szükséges külön cukrot beletenni, az étteremben sem teszünk, ezért tudjuk úgy hívni, hogy alapvetően cukormentes a desszertünk. Persze, ha rászorok egy kis nátscukrot, az már egy más tészta, de én azért nem szeretem beletenni, mert az evés közben keveredjenek össze az ízek a szánkban, ugye kívülről a porcukor plusz a joghurt és maga ez a citrusos köles gombóc, így lesz igazán harmonikus az étkezés, legalábbis szerintem. Mehet bele a polenta, azaz a főtt kukoricadara, amint látjátok, ilyen szépen összeállt, de még gőzölög, tehát az azt jelenti, hogy még mozgásban van, még dagad. Mindjárt megmutatom a serpenyőmnek, azaz a lábosomnak az alját, hogy nem ragadt le, sikerült úgy megfőzni, hogy nem ragadt le, nem égett le. Félretesszük. Közben rákeverek itt a morzsára, mert látszik, hogy még egy kicsit tovább pirult, nehogy megégjen. Na, beletettem a vaníliát, a citromot, a citromhéjat, a só már eleve benne volt, és most pedig a spatulámmal teljesen összekeverem ezt a kettőt. Készen is vagyok, látszik, hogy egyenletesen elkeveredett, a színéből, meg az állagából érzem. Jó, lehúzom a spatulát. Oké, és rátesszük a fedőt még legalább 10 percre, hogy bedagadjon, és kicsit keményedjen, mert most még lágy ahhoz, hogy formázni tudjuk. Eljött az idő, hogy kigombócozzuk a túrógombócot. Nagyon jó, még gőzölök, de már szerintem összeállt annyira, hogy nagyon szépen formázható. Ugye minél többet áll, annál keményebb lesz, utána ha betesszük a hűtőbe, még inkább. Hát ez most már jó lesz, nem váratlak tovább benneteket. Jöhet a tálalás. Egyszerűen belegombócozom a kész masszát, belegombócozzuk a zsemlemorzsába, így. Ha nincs ilyen fagyiskanatok otthon, akkor várjatok, hogy jobban lehűl a massza. Egyelőre most csak annyit teszek ki, amennyit kitálalunk, a többit félreteszem, és jól át. Így látjátok, hogy milyen erősen meghúztam, de még ettől sem sérül a gombócunk, úgyhogy nagyon jó állaga van, könnyű, laza, de mégis van egy kis teste. Mehet a tányérba, fú, nagyon finom, isteni. A desszert az egyik kedvencem, így tálaljuk az étteremben is, most is ezt imitálom nektek. És jöhet egy kis szójajoghurt a tetejére, hadd folyjon szépen oda közé a lukakba. Bőségesen ugye ezzel imitáljuk a tejfölt, úgy, mint a hagyományos túrógombócnál, és ugye valamilyen finom tejfölös ízvilággal locsoljuk, és jöhet a nátszukor. Most bőven teszek a nátcukorból, hiszen
említettem, hogy nincsen sem a gombócban, sem a szójajoghurtban. Hát el is készültem ezzel az ikonikus napfényes desszerttel, mondhatom azt, hogy ez a brandünk, a védjegyünk az étteremben is. Most már ti is elkészíthetitek otthon, természetesen. Ha nincs kedvetek és hozzánk látogattok, akkor mindig megtaláljátok a kínálatunkban. Adhatok hozzá valami gyümölcszselét, például egy eperdzsemmet, vagy málnát, vagy akár egy kis baracklekvárt, vagy szilvát, variáljátok kedvetekre. Örülök, hogy megoszthattam veletek, és élvezzétek a vegán konyha forradalmát. Találkozunk a jövő héten is. Sziasztok!